elég újnak néz ki. Tényleg Zoli, a Melinda miért nem jött? Neki is mondája van. Melinda miért nem jön? Annyira én nem lett még rá. A leged egy picit erősebb, szerintem az 3-2-es lehet. Most kaptam az információt, hogy értékes vagyok, és Magyarország, sőt talán Kelet-Európa legerősebb Honda Civic-kel már kilátogatott hozzánk. Tehát ha minden igaz, akkor Sanyi barátunk és a felkezdte Civic Coupé a maga bőven 400 orra teljesítményével már. Tehát aki a szalonversenyt szeretné nézni, nekik mondanám, hogy 10 perc múlva fél 12-kor kezdődik a pályanap, a szalonverseny.